2 évvel ezelőtt született az ötlet, amikor a húgom kitalálta, hogy hát ő 18. szülinapjára nem kisebb célt tűz ki maga elé, mint felmászni a Mont Blancra. Úgyhogy én írtó büszke lettem első körben, aztán meg nagyon megörültem neki, és azt mondtam, hogy csináljuk. Mont Blanc normálulsz? Már megint? Most voltam 2 éve, nem szeretnék megint ugyanott mászni, ugyanazon a gerincen, ugyanabba a tömegbe. Valami technikásabb megközelítés az így jó lenne, az okés lenne, mondjuk a Tolmanút, vagy valamilyen szép mixmászás. 12-en indultunk el megmászni a Mont Blanc-t, 2 fős csapat stoppal, és 2 4 fős csapat pedig saját autóval indult útnak Chamonixba. A 2 stoppos csapat között pedig versenyt szerveztünk Budapesttől Chamonixig. Ladies and gentlemen, boys and girls, come one, come all, it is time. Tonight you are about to see a sound go down. I'm talking about way down. How down? Way down. Első nap végére érünk lassan, most szálltunk egy Land Rover Discovery-ből, este 7 van, a kedves sofőrtől a nagy belegben víz mellé még kaptunk 20 eurót a holnap reggeli kávéra is. That was style, well, here come fashion. Me have some brand new talk for take the nation. Me name try, yes, me a Bermudian. Me come for kill sound, me no know which one. Burning, earning ganja from morning. Me not gonna stop until I see the sun. Who's a prepare for meet the drive by? Cause when we roll by them not gusting on. Mivel nem beszéltünk, fogalmunk sem volt, hogy merre jár a másik csapat. Mikor a svájci-francia határhoz értünk, egyszer csak kiszálltak mellettünk a srácok. Mivel ők voltak ott előbb, megbeszéltük, hogy ők stoppolhatnak tovább. De aztán rögtön fogtuk is egy kocsit, amiben 4-en befértünk, úgyhogy együtt érkeztünk meg Chamonixba. Ezt követően a további 2 csapat is megérkezett, úgyhogy teljes volt a létszám. Jó reggelt! A körülmények gyakorlatilag lehetetlenné tették, hogy beszálljunk a Trémont-útba, viszont az indulás előtt 2 nappal a lehűlésnek köszönhetően újra megnyílt a Gouté-út, úgyhogy a nagy csapat végül mehetett a normál úton, Peti és Viktor viszont más irányból indult útnak. Túl sokat nem válogathattunk a technikás utak között, így végül elindultunk a Miás-Gletscher völgyében, hogy megmászhassuk a Bionassé déli gerincét, majd pedig átraverzáljunk a Pitonon és a Dôme de Goutén keresztül a Vallóházhoz, ahol találkozunk a többiekkel.
Ugye fölérünk a csúcsra. A Bionassi csúcsára. Már csak 50 méter. Délután 4-től vihart ígértek a csúcsra, amelyhez képest már 2-kor betörtek a felhők, és elkezdett szakadni a hó. A látási viszonyok olyan rosszak voltak, hogy GPS nélkül est tudtunk volna találni a vallóházba. A telefonok rohamosan ették az aksikat a navigációval, úgyhogy nem tudtuk, hogy oda fogunk elérni a házhoz, mielőtt mindkettőt Eló kikapcsol. Már mi is hóviharban értünk fel a nagy csapattal a vallóházba, és a fiúk még mindig sehol nem voltak. Fogalmuk se volt, hogy merre járnak, mert nem beszéltünk velük előtte, és nem tudtuk, hogy van-e náluk bármi, amivel tájékozódni tudnak. Úgyhogy talán sosem merültem még meg nekik annyira, mint amikor megérkeztek a házba. Milyen volt? Hát, volt hó? Azt hiszem volt egy kicsi. És szél? Az nem nagyon, épp hogy szerdő. Ó, hát ez patika. 2 német mászó jött velünk ugyanaz az úton. Se GPS-szük, se hálózsákjuk, se sátruk nem volt. Így mi vezettük föl őket a vallóházba. 2 orosz pedig nyilván a legnagyobb viharban indult fel a csúcsra, úgyhogy volt még kiére aggódnunk. De hál' Istennek ők is épségben érkeztek este 6 fele. Zone boy. Well, I test them confessor. I we the one to press her. Figure there's no stress like a dub them get pressed. But them turn up like a lion when them slither like a snake. But them want reach lion, but them can't pass the gate. Tell us homeboy them a go dead tonight. Tell us homeboy them a go lose them striper. Tell us homeboy them a go dead tonight. And it no make sense figure come here and fight. Hát, hogy nem hiszem el, hogy itt vagyok. Ugyanis a 16. szülinapomon jött az ötlet, hogy feljöjjek, mert Móni 3 éve volt itt először, és akkor eszembe jutott, hogy hát nekem is fel kéne jönni, de valami nagyobb dolog kéne hozzá, és akkor jött az ötlet, hogy a 18. szülinapomon feljöhetnénk, és ez szerencsére jó időpontban van a szülinapom. Úgyhogy itt vagyok a Mont Blanc csúcsán, 4808 méteren. Rengeteg szemetet láttunk, és erről szerintem érdemes egy pár szót szólni. Véleményem szerint a közemberek, illetve az átlagemberek nem igazán tudják, hogy mivel is jár együtt a hegymászás. Nagy divat lett mostanában, de sajnos a kultúrát azt nem vette át a divat, és emiatt rengeteg szemét jut fel a hegyre, amit aztán nem visz le senki, mert azt gondolják, hogy majd az másnak a dolga lesz. Szerintem a hegymászás maga arról szólna, hogy a természet értékeit egy kicsit megünnepeljük. Megköszönjük a hegynek, hogy felmehetünk, megköszönjük, hogy lejöhetünk, gyönyörködünk a tájba, amit nyújt nekünk, hát nem csak a hegy, hanem a teljes természet, az egész földünk, és megpróbáljuk ezt így, ahogy van, megőrizni az utánunk következő generációknak is. Ennek nevében pedig most következik a valló kitakarítása, illetve lent a Tetris kitakarítása, és útközben minden szemetet összeszedünk, amit tudunk, mert clean climbing. We are big dogs, we murder them. Go tell a guy nobody taste my sound. Go tell a guy nobody taste my sound. What make a idiot taste my sound? We are big dogs, we murder them. Go tell a guy nobody taste my sound. Make sure them not go wild with we no more, no more. I know this sound has been bad. I know they're up to no good. So God, I had to kill him. I had to take that life. I know you're not gonna judge me, Lord, 'cause you know the Lord don't love ugly. And I'm a pretty sound. Oh yeah. To be with it.
szopó. Rúgnak a Szigetfesztiválon! Oh, mamma mia! Nagyon! Prémium! Adjon csak! Az így, azt ajánlani tudom csak! Lesz noches. De hús. Döntshús. Gyere kis vonat! Gore-Tex-es vagy? Bonjour!